Sziasztok gyerekek! A mai videóban nem játszani fogok, nem játékot fogok ma bemutatni. Ma egy olyan különleges videó lesz, bocsánat, olyan különleges videó lesz, amit nagyon még nem láttatok, gondolom. Nem tudom. El akarom mondani, mi az hölgye a Linuxnak. Nézzétek meg, én ezt aztán azt a háttérjét meg, nagyon szép a kép, nem hiszitek el, nézzétek meg, egy hangrobbanás az egész. Ez egy nagy hangrobbanás, mi most vételték. És ezek a gyönyörű képek. Ez is 3.0. 3. Nagyon jól nézek ki, nem hiszitek el, nagyon jól nézek ki. Inkább levideózom, hogy mindegy, haladjunk. Ez nagyon szép. Ez nagyon szép. Ez nagyon nehéz volt ezt megcsinálni, de nekem a legjobb volt, ezt tetszik. Itt még témát is lehet. Jó, Windowsban is lehet, ez egy dolog. Most én nem azt mondom, hogy nem szeretem Windows, meg hogy ez meg az, meg a maz. Nem, szeretem mindkét operációs rendszer, csak Linuxhoz jobban húz a szívem, de azt mondjuk, hogy jó, nem lehet szemtőképes, ami Windowsos alkalmazásokat játszani, de lehet játékok, Play on Linux. Na jó, le lehet tölteni, ha van fiók hozzáférések. Mondjuk én letöltök valamit, ott van társítás, és mondjuk ott van ennyi. Én meg is mutatok nektek, hogy mire gondolok. Látok, és nagyon szép a kép, nem hiszitek el. Nagyon szép a kép, mit akartam nektek mondani? Igen, letöltések, BDC, exe. Ott van, megnyitás ezzel, Wine Windows Program Leader. És ennyi az egész, és fut. És ennyi az egész. És fut az egész. Nagyon szép a grafikája, nagyon. Hát csak a Microsoft Office, meg az ilyenek gyengébb minőségűek, hogy könnyebben lehet ezeket kezelni, meg alapban manuálisan kell egy-két dolgot beállítani, míg a Windowsban automatikusan cselekszik. Egyik oldalról Linux, másik oldalról Windows. És nézzük meg! Igen, én néztem itt egy-két videót. És most a Dancsó Peti csatornán nézem, és nézem ezeket a videókat közben, meg van nyitva 2, 3. Lehetőségek végtelen tárháza Egy mondtam, 1, 2, 3, kulturális és tartalmas 6 szórakozásra. 6 oldal, és Nagora nélkül ne! Windowsnál nincs ilyen, mert még akkor sem jön, és itt meg ennyi. Közben itt ezek működnek folyamatosan, és a Linuxnál is azt is mondom, hogy nagy előny, hogy ha mondjuk van egy játékod vagy alkalmazásod a számítógépen, újítást találnak ki rá, de olyat tudsz csinálni, hogy automatikusan azt csinálja, hogy ott van az alkalmazás, újítás, ő automatikusan azt hozzárendeli. Na, szóval, meg azt is meg akarom nektek mutatni, hogy itt van betűkészletek. Nem, betű. És itt vannak ezek a betűkészletek, hogy és nem hiszitek el, ki tudom, meg tudom csinálni a betűkészletet. A Windowsnál csak egyfajta van. Mindegy. Figyeljetek, szeretem mindkettőt, imádom a Windows is, imádom a Linuxot is, de a Linuxhoz 5-10%-kal jobban húzódik a szívem, mint a Windowshoz. Jó van, most nem azt akarom mondani, hogy rossz a Windows, hanem azt mondom, hogy én ezt jobban szeretem. Miért? Ezekkel a dolgokért. Most szép képet nézzétek meg, nagyon gyönyörű, a téma nagyon szép, még megvan változtatva még az ikonok is, és minden, nem csak az ikonok, minden egyes cucc.
minden egyes ikon, amit épülnek, meg van változtatva. Hitték meg, akkor is nem ilyenek voltak játékok, na jó, azok kisebbek lettek, de nem is az a lényeg. Nagyon jól néz ki. Nagyon. Ajánlom mindenkinek ezt a Linuxot, le fogom majd írni a leírásba, hogy ez melyik fajta Linux, amit én használok. De az egy dolog, hogy ide Ultimate Edition 3.2 van írva, én 3.8-at használok. De lesz írva. És akinek tetszik, az letöltheti, mert le fogom rakni leírásba. Csak ennyit akartam, köszönöm, hogy ezt végignéztétek ezt a videót, sziasztok!